Sziasztok! Ez a 4. nap, ma is egy gyönyörű esős napra ébredtünk, úgyhogy a mai program is egy kicsit így változni fog. Az előző 2 éjszakát itt töltöttük Grindelwaldba, hogyha lemaradtatok volna, itt tudjátok megnézni az előző videókat. Ma viszont tovább megyünk egy másik városba, Meiringenbe, ott lesz a szállásunk a következő 3 napba, de valószínűleg vissza fogunk ide jönni, mert nem sikerült megcsinálni azt a túrát, amit szerettünk volna. És holnaptól szép időt mondanak, ami még elég elképzelhetetlen, de itt eléggé gyorsan változik az időjárás, úgyhogy remélhetőleg holnaptól kisüt a nap. Egyébként ezért nézek közben mindig hátrafele, mert gyönyörű a kilátás. Az esőnek volt egy előnye is. Mindenhol gyönyörű vízesések folynak le a hegyről, úgy tényleg elképesztően szép. Most még délig itt leszünk a szálláson, aztán hát ha kicsit eláll az eső, és akkor még meg tudunk nézni 1-2 várost. Meiringenbe is az a terv, hogy megnézzük a várost, illetve van egy vízesés, ami egy regényből lesz ismert, de ezt majd ott elmeséljük a történetét, úgyhogy remélhetőleg ezeket legalább ma még be tudjuk rakni. Van. A seggét, finoman. Fél. Én is félek. Segítsek valami. Szép finoman. Kijönne amúgy, már kim van, csak még nem jött rá. Kapaszkodik a törcs. Nem meri. Na nincs ki. De kim van, csak még nem jött rá. Inkább elfáradt. Ó, kicsikém. Elment. Megmentetted Balázs a madar. Na szia, szép szállás! Kicsekkolunk és elindulunk tovább. Holnap pedig, ha minden jól megy, akkor jöhet a túrázás. Megérkeztünk a vízeséshez, a Reichenbach Fallhoz, ami a Sherlock Holmesból lehet ismerős. Itt csatázott Moriartyval, és itt zuhant a mélybe, és hitték azt, hogy meghalt, aztán ugye végül visszatért, de minden esetre ez egy ikonikus jelenete volt a könyvsorozatnak. És Balázs szerint rossz helyre érkeztünk. Filmen nem így nézett ki, de egy kicsit sem, majd mindjárt meglátjátok ti is. Ott egy ilyen nagyon magas és egy ilyen hosszan leeső valami volt, ez pedig így csak átbukik a sziklán igazából. Nem rossz, csak nem erre számítottam. De most ne a hollywoodi filmekhez hasonlítsd, ez a könyvből ismert. Csak könyvben is ilyen pici volt? Ne, gyertek, nézzük meg! 1-től 4-ig 0,8, 5 fölött 0,4 per óra, Igen. és max 6. Nem vész.
nyaralás. Hideg van nagyon. Még mindig csalódott vagy? Nem pont olyan, mint a filmen. Főleg azért, mert itt van olyan vízesés is, ami pedig úgy néz ki, mint a filmen, de ez pont nem az. Coming home, any place we wander to, any season we go through, I'll be fine as long as I'm with you. Heaven knows, running round the world with you. When you smile, I smile too. How I ever made it without you. Megérkeztünk ide az első kilátóponthoz. Innen látjuk a vízesést, meg azt a pontot is, ahonnan leesett Sherlock Holmes filmben és a könyvben. Nagyon gyönyörű egyébként. Lentről nem tűnik annyira a lélegzetelállítónak, de innen fentről jól látszódik, hogy milyen mély. Szóval a könyvben meg a filmben egy vízesésbe esik le, de igazából ez csak egy ilyen sziklafal, ahonnan leesik és oda a kövekre, szóval, hogy nem a vízesésbe esik bele, hanem csak le a földre igazából. Szóval ott van egy pici csillag szembe, az a pici, és elvileg onnan esett le Sherlock Holmes, ami hát, hogyha lenéztek, akkor ez igazából csak kövek, túl sok víz nincs alatta, de ezt nem nagyon lehet túlélni. Vízesés ez itt meg mellette. Ugye a könyvben meg a filmen jól hangzik. Én szép szabadonságban, de nem biztos, hogy ez annyira megkivitelezhető. Love, all we need
Felértünk ide a kis túra tetejére, kb. Egy 20-25 perc feljutni. Itt csobog mögöttem, meg alattam ez a hatalmas vízesés. Gyönyörű táj van körbe, nagyon megéri feljönni. Gyönyörű volt innen a kilátás, és a vízesés is nagyon jó. Külön szeretem az ilyen dolgokat, amikor van egy kis sztori is még a kilátáshoz. Ez a Sherlock Holmes dolog, ez szerintem marha jó. Home, we got no plans on where we're going. The open road feels like home. Szóval most jöttünk le a hegyről a kis felvonóval, 12 svájci frankot szerintem nagyon megért a retúrjegy, fent ugye meg lehetett nézni a vízesést, kicsit tovább túrázva különböző pontjait. Nekem nagyon tetszett, főleg, hogy van hozzá ez a kis Sherlock Holmes-os történet. Megérkeztünk a másik szállásra, és amúgy szerintem ez is tök jó. Ez Meiringen mellett van egy kempingbe, de egy saját szoba, saját fürdővel. Neked hogy tetszik? Fel van újítva, úgyhogy tök jó, szerintem nemrég lehetett kész, mert minden berendezés még újnak tűnik benne, nincs összerúgdosva a fal se, úgyhogy van egy egész jó WC zuhanyzó. Itt van egy kis konyha. Még fürdőszoba. Egyébként az eredeti tervek szerint Interlakenbe szálltunk volna meg mindez 5 éjszakán, viszont át kellett raknunk az utazást egy héttel korábbra, mert közben jött valami más program, amiről majd szintén készítünk vlogot. Amikor újra kellett foglalni, akkor pedig már nem volt Interlakenbe ilyen áron, ezért foglaltunk ide messzebbre. Ez itt a szállásunkhoz tartozó kemping, és itt van mögöttünk egy tök jó vízesés, most fedeztük fel. Na és hogy megmutassuk vizuálisan is, hogy hol vagyunk. Most itt vagyunk, Meiringenbe, ez itt van. Eredetileg itt szálltunk volna meg Interlakenben, de ez az út egész jól járható, ez ugye végig a völgybe vezet, úgyhogy gyorsan lehet itt haladni, kb. Fél óra. A holnapi program pedig az lesz, hogy visszamegyünk ide Grindelwaldba, és felmegyünk a Grindelwald Firstre, ami nagyjából itt van valahol. Utána pedig átmegyünk Leuterbrunnenbe, az pedig erre lesz. Egyébként itt látjátok a hegycsúcsok magasságát is, 3500-tól indul. Ez itt a legmagasabb hegycsúcs a környéken, 4274 méter. Szóval egy kicsit összekavarodtunk itt a napokkal, még szerencsé, hogy Henny kapott egy ilyen emlékeztető e-mailt, hogy az Osinázére holnapra szól a jegyünk, mi pedig abban a hitben voltunk, hogy majd csak holnap után fogunk oda menni, úgyhogy most elkezdtünk összepakolni, és akkor holnap nekivágunk a legérdekesebb túrának igazából, ami miatt jöttünk, az Osinázének.